Amint az látható, kisebb elmaradásokba vagyok. Végre eljutottam odáig, hogy rendet raktam, átnéztem az eddigi összes laptopot, ami érkezett, és kiválasztottam azokat, amikről eddig nincsen tudomásom, hogy mi lehet a bajuk, nem néztem még meg őket, nem szerepeltek még videóban. Úgyhogy a mai részben elkezdjük ezt a backlogot, vagyis hát elmaradást szépen behozni. Úgyhogy a mai részben kezdjük is el vele. Miközben szedem szét a laptopot, meg is mutatom a hirdetést. Összesen 2000 forint plusz posta volt, darabokban érkezett, mint egy Lego set. Ami hiányzott belőle a leírás alapján a HDD, viszont miután megérkezett, láttam, hogy CD meghajtó sincsen benne, vagy DVD meghajtó, akármi is volt benne. Továbbá csavarok is mind hiányoznak. Közben mutatom a képeket, hogy mik voltak a hirdetésben. Amiért végül is megvettem, az volt, hogy volt hozzá ventilátor. Ugyanis amint ezt az előző 20 akármennyi laptop után, amit vettem, észleltem, ezt utólagosan a legnehezebb beszerezni. Utángyártottat vagy eredetit egyszerűen nagyon nehéz a megfelelő ventilátort megtalálni ezekhez a régebbi laptopokhoz már. Amit videón nem tudok már mutatni, az pedig a tápcsatlakozó. Ugyanis eleinte a gép nem akart sehogy sem bekapcsolni, viszont miután ez kiderült, hogy miért van, rájöttem, hogy tulajdonképpen a vele együtt érkezett tápot azt meg is sütötte. Az egyik pin magában a tápcsatlakozóban be volt hajlítva. Itt ugye próbálom mutatni is, hogy 3 pin van magán a csatlakozón kívülről. Ugye ezek a külső részére csatlakoznak a tápcsatlakozónak, és az egyik be volt hajlítva, így hozzáért olyan részen magához, a csatlakozóhoz, ahova nem kellett volna. Úgyhogy ez volt az első kihívás, hogy egyáltalán elérni azt, hogy bekapcsoljon a laptop. De látszik rajta amúgy, hogy szerintem újra volt forrasztva maga a csatlakozó. Ez nem gyárinak tűnik, és a forrasztási pontokat elnézve eléggé gyanúsan próbálták cserélni, vagy volt is cserélve. Ami még hiányzott, azok a csavarok voltak a hűtőbordához. Ezt, mivel már annyira régen volt, nem is tudom, valamelyik másik laptopból kiszedtem, és hát tökéletesen passzolnak. Ezt mutatom is, hogy amúgy a csavarok nagyon jól lefedik magát a hűtőbordát, viszont így, hogy teszteltem pasztával is, hogy mennyire jó a lefedése, elég jól lehet látni, hogy itt a déli hítnak a csipjét nem teljesen fedi a hűtőpaszta. Tehát nincsen rendes kontakt. Kicsit meg van hajolva maga a borda? Kicsit. Ez lehet, hogy egy kis understatement, de eléggé meg van hajolva a borda. A másik dolog, amit lehet látni, és hiányzik is, ami egyből arra utalt, hogy valószínűleg ezt ugye valaki szétszette, amikor próbálták javítani a tápcsatlakozót, hiányzik az összes hűtőlap. Na most itt maga a borda ugye kiterjed rájuk, de amint az látható, egyáltalán nincsenek kontaktban. Itt próbálom is mutatni, hogy mekkora távolság van a hűtőborda és a lap között, ami nem annyira jó, sőt, inkább rossz. Ez nagyjából a recept arra, hogy hogyan lehet megsütni hosszú távon egy lapot. Én nagyjából, amit megszoktam az ilyen laptopoknál, az 1 mm vastagságú hűtőlap teljesen jó kontaktban lesz. A Lenovo-knál is vagy 0,5 vagy 1 mm-set használtam. Arctic TP3, amit lehet látni, 1 mm vastagságú, nagyjából univerzális. Levesszük a méreteket, aztán igazából odaillesztem őket, ahova kell. Na most itt nagyjából odamérve látható, hogy hova kell raknunk hővezetőlapot, mennyi kell. És igen, tudom, tolómérővel kellett volna, de úgy voltam vele, hogy videózunk, legyen egy kicsikét érdekes, úgyhogy inkább mérőszalag. Kevésbé pontos, de annál inkább viccesebb. Nagyjából 1,5 és 3,5 centivel számoltam a lapkáknak a méretét.
Nem tudom, mennyire lehet majd látni a videón. Körülbelül mekkora lefedettség kellett magához a hűtőbordához, hogy kontaktban legyen az alkatrészekkel. Aztán igazából ugyanezt rátenni nagyjából ugyanabban a vastagságban magára a hővezetőlapra. Sharpie-val bejelölgettem, aztán kivágtam. Nem tudom, mi a helyes sorrend, hogyha esetleg valaki beleszólna, nem is mondom, hogy tudom, nem is mondom, hogy így kell csinálni. Mindig a kék részét szedem le először, oda teszem, ahova kell, aztán kinkeservesen leszedem csipesszel a másik oldalát, de ezt a videón is lehet majd látni. Viszont mielőtt felragasztanánk, hogy jó eséllyel ott is maradjon, és oda ragadjon, ahova kell, izopropil alkohollal, lemosom a felületét mindennek, ahova a hővezető lap fog kerülni. Így most, hogy minden méretre van vágva, ugye le kell szedni mind a két oldalát a hővezető lapnak, hogy oda lehessen ragasztani, ahova kell. Hozzá kell tennem amúgy, hogy mindezt úgy csinálom, hogy nem vagyok benne biztos, hogy ténylegesen működik a laptop. Annyit tudok, hogy bekapcsol. Innen tovább nem mentünk. Szerintem még a BIOS-ba sem mentem be. Úgyhogy egészen eddig nem tudom, hogy mi lesz a laptoppal. De legalább a hűtése jó lesz. Aztán így, hogy felkerültek a hővezető lapok, mutatom is, miután le van csavarozva, hogy mekkora gap van itt a déli hídnak a chipje és a hővezető borda között, tehát hogy rendesen lenyomható és érezhetően mozog maga a borda, úgyhogy ezt orvosolni kell, ugyanis nincsen kontaktba vele, és nagyon könnyen meg lehet is sütni. Úgyhogy fogóval, szépen óvatosan, egyszerű mozdulatokkal, hogy nehogy véletlenül eltörjön, vagy széttrancsírozza magát az anyagot, így a helyre illesztem. Tehát nagyon finom mozdulattal és határozottan. Aztán mivel bízok abban, hogy jól sikerült, rakok rá pasztát, és össze is rakjuk az egészet. A borda egy kicsikét el volt hajolva, meg egy-kettő be volt törve, úgyhogy ezt is gyorsan kiegyenesítettem, mikor raktam vissza a lapot. De ez a rész fel van gyorsítva, úgyhogy igazából csak a lényeget mutatom. Amit össze van rakva, meg is nézzük a BIOS-t, itt egy-két beállítás módosítok, de nem egy nagyon túl komplikált BIOS, hát nagyon sok minden nem lehet csinálni. Aztán pedig próbálunk bootolni USB-ről. Amit egyelőre a gép nem is lát. Viszont az SSD-t felismerte, de bootolni még nem akar róla. Úgyhogy kipróbáltuk a másik USB portot is, azzal viszont már működik. Egy Windows telepítéssel később látható, hogy az akkumulátor az nagyjából kuka. 4 perc alatt 0-ról 100-ra. Köszönöm. Ezt el is hisszük. A többi eszközt látja. Viszont amint bedugom a netkábelt, nem történik semmi. Tehát mutatom is, hogy benne van, de nem ismeri fel. Pedig maga az adapter elméletileg működik. Úgyhogy újra szétszedjük. Következő napirendi pont, hogy jól kipucoljuk a portokat, mert mivel az egyik USB működik, viszont egymás mellett a másik és maga a NIC-nek a portja nem működik, ez elég gyanúsan csak retkes. Úgyhogy egy gyors izopropil alkoholban fürdés, fogmosás, aztán fülpiszkáló, és megnézzük, hogy mi újság. Egy kicsikét följebb is hajlítottam az USB portnak a pinjeit, ugyanis nagyon úgy tűnt, hogy lelettek már nyomkodva így az évek során, aztán ki tudja. Most viszont, hogy jó eséllyel induljunk, raktam bele CMOS elemet is, és megpucoltam a billentyűzetnek a szalagkábelének a csatlakozóját.
és nézzük, hogy bekapcsolunk-e normálisan. A gép bekapcsolt, úgyhogy lássuk, hogy működnek-e a portok. Az egeret sikeresen felismerte. Aztán az UTP kábelt is látja. Igazából csak retkes volt. Szóval nem működő gép, szintén 2000 forintért. Mégis működik. Oké, megevett egy töltőt, de ezt leszámítva. Miután kinyírt egy tápot, ki lett egyenesítve a hűtőborda, és igazából működnek a portok rajta. Ugye eleinte nem akart rajta se az USB, se a NIC működni. Kell bele egy pár csavar, és készen is van. Most annyi, hogy egy Celeron van benne, ugye kicsikét lassú. Szerintem ezt amúgy ki lehet cserélni. Lehet, hogy van is olyan CPU-m, ami jó bele. Ha arra kerül a sor, hogy eladjam, miután ugye szépen le van teljesen pucolva és készen áll használatra, akkor lehet, hogy ezt majd kicserélem benne és úgy fogom meghirdetni, de egyelőre erről ennyit. De amint azt ugye a videó elején láthattátok, van még 3 másik laptop, ami szintén valószínűleg pont ennyire lesz kalandos. Úgyhogy köszi, hogy velem tartottatok a mai részben is, és találkozunk a következőben. Sziasztok!